Maradj benn, Bálint, mert elénekeljük az indulónkat, van egy címerversenyünk, ami hát slágerré vált ugye a táborban, és szeretnénk elénekelni, ez az második napon a címerversenyre készül. Gyertek ide egy kicsit elő. Üljünk le. Tessék, itt a mikrofon. Vidám sziget, hol nem látsz ilyet. Miért? Ilyet? Miért? Ilyet? A vidám sziget, hol nem látsz ilyet. Miért? Ilyet? Miért? Otthon mindig dolgozni kell. Főzni, mosni, takarítani kell. Tanulni, iskolába járni, korán kelni, fogat mosni, felöltözni, megvacsorázni kell. Ez a vidám sziget, hol nem látsz ilyet. Miért? Ilyet? Miért? Ilyet? A vidám sziget, hol nem látsz ilyet. Miért? Ilyet? Miért? Otthon mindig dolgozni kell. Főzni, mosni, takarítani kell. Tanulni, iskolába járni, korán kelni, fogat mosni, felöltözni, megvacsorázni kell. Ez a vidám sziget, hol nem látsz ilyet. Miért? Ilyet? Miért? Ilyet? A vidám